Szeretek vitázni. És teszi is Bártos András minden hétfőn és csütörtökön Dodgem című műsorunkban. De talán a stúdión és a stadionon kívül is csak egy helyen érzi magát még jobban, a Színház és Filmművészeti Egyetemen. András 2008 óta az egyetem rektor helyettese, és már közel 20 éve tanít a filmes tanszéken. Többek között Forró Bence, a Warm Up című műsorunk egyik házigazdája is az ő osztályában végzett. A hír új valamint érdekes és vagy fontos. Tudják már tanítványai is ezt az alapvetést, de valamit kihagytak. Célcsoport számára. Barátom, ezért ki fognak kapni, pedig nekem kéne kikapnom, hogy nem tudják. Felvetődik a kérdés, vajon tartanak-e Andrástól a diákjai? Az első rostán, amikor írásbelit kellett írni, akkor láttam őt először élőben. De jó fej volt az András, mert megkérdezte, hogy kére valaki kávét, meg csokit, de senki nem mert kérni egyébként. Azért, mert tőle? Tartottatok tőle? Nem. Ezzel? Csak hát, hogyha ott ül mondjuk egy olyan 150 ember, és légy szíves egy hamburgert hozzá, de ne kecsőpe, hanem olyan nézze. Kicsit lehet, hogy pofátlan tűnt volna. Az első órán András mindjárt becenevet is kapott, és itt is a gyomor jelenti a kulcsot. Az első alkalom, amikor találkoztunk vele, az fönn volt a... Hol volt a Liszt Ferenc tér környékén? A Mozsák kávézóban találkoztunk vele először, és ott tartott nekünk egy órát. Nagyon jó fej volt, mert meghívott minket ebédelni, és szóval ezzel szerintem meg is vásárolt minket. Kaja nem, kérdés. Nem. Akkor találtuk, hogy apunak fogjuk hívni magunk közül. Apának hívtok engem? Komolyan? Engem? De egy fiatal ember vagyok. Miért nem bátyónak? Hát mert a pisztolya, mint az anyukánk lehetett, mint majd ki az apukánk. Nem borzasztó. Csókolom. András újságírást tanít az egyetemen, az óráin pedig mindig meg kell szólalni, véleményt kell alkotni, és ha kell, megvédeni. Az írás alapjait már átvették novemberig. Ott jártunkkor, arról beszélgettek, mi az az életstratégia, és miért érdemes választani. Tehát, hogy minden ember jobbak a lenni a másiknál. Ez milyen célkitűzés? Hülye! Marci. Ez nem így van. Ugye Berendi Iván az, aki mindenben mindenki jobban bűvi, jobban kártyázik, jobban lovagol, okosabb mérnök és mindenben jobb. Maci. Ezzel változtatni kell. Milyen irányban? A hülyeségű beszél. Nekem nem az. Azért kell változtatni. Mert nekem nem hülyeség. Ha tudnád, hogy hülyeség. Nem kell, hogy találkozz meg. Nem akarnak. Majd az idő. Szeretem a nyers, erős, őszinte beszélgetéseket. De az órán végképp, tehát az, hogy kerülgessük egymást, meg nyaljuk egymást, meg szeretgessük egymást, annak semmi értelme nincsen. Tehát ha valaki azt mondja, hogy hülyeség, vagy valaki mond valamit, amire azt gondolom, hogy hülyeség, azt mondom, hogy figyelj, szerintem ez egy hülyeség. A Dodgemben Hetési Zoltánnal viszont valamiért mégsem ennyire határozott, de ennek több oka is van. Csalódott vagy a meccs miatt, vagy már indiferens? Mert azért beszéltünk erről is. Ez kegyetlen kérdés. Ez kegyetlen kérdés. Most kimondhatod a második, nem? Nem indiferens. Hát megnéztem a meccset, ült mellettem a gyerekem. Végignézted? Igen, végignéztem. Nem indiferens. Nyilván nem indiferens. Annyi oka mindenképpen lehet, hogy a tévében az ember vigyáz arra, hogy ne tűnjön túlságosan magabiztosnak. Tehát ezek a srácok ismernek engem, tudják, hogy jót akarok, tudják, hogy nem a stílusomon múlik, hanem a tudásom múlik, meg a segítőkészséget. A tévében az ember, hogy mondjam, ha túlságosan magabiztos, akkor egyszerűen nagyképűnek tűnik. A másik ok pedig kézenfekvő. Hagyd a másikat érvényesülni. Ugye ez az életben is, meg a tévézésben is egy alapszabály. Aki nem hagyja a másikat érvényesülni, azzal nem szeretnek együtt dolgozni. Én azért bírom a Zolit, mert ő hagy engem érvényesülni, és szerintem én is hagyom őt. Pedig Zoli nem is Andrásnál tanult.